A vádlott a Nagybalkányi úton egy ingatlant megközelítve ittassága és túlzott sebessége miatt elveszítette uralmát a gépjármű felett. 100-110 km/órás sebességgel a jobboldali patkára sodródott, ahol kitörte a telefonvezetéket tartó oszlopot, majd elütötte a menetirány szerinti jobboldalon egymás mellett gyalogló S. János Nét és S. Adrient. Anya és lánya a helyszínen életét vesztette. A vádlott ezek után elsétált a helyszínről, ám egy állampolgári bejelentés alapján hamarosan elfogták. A bíróság Esztibor vádlottat bűnösnek mondta ki, egyrendbeli halált okozó ittas járművezetés és egyrendbeli segítségnyújtás elmulasztásának büntettében, valamint egyrendbeli közérdekű üzem működésének gondatlan megzavarása vétségében, ezért őt 6 év börtönbüntetésre ítélte, valamint 6 évi időtartamra eltiltotta a közúti járművezetéstől és a közügyek gyakorlásától. A bíróság a büntetés kiszabása során súlyosító körülményként értékelte, hogy a vádlottal szemben halmazati büntetést kellett kiszabni, illetve azt is, hogy elszaporodtak a hasonló jellegű bűncselekmények, mind az ittas járművezetés, mind a segítségnyújtás elmulasztása. Az ítélet ellen a vádlott és védője enyhítés, az ügyész súlyosbítás miatt jelentett be fellebbezést, így az nem jogerős.